Sziasztok! Ezt a fürdőt már többször láthattátok a videóimban, de most szeretném nektek megmutatni egy picit részletesebben, hogy mit is tartalmaz. Kezdjük a funkcionális dolgokkal. Tehát van itt nekünk egy 60 cm széles, egyszerű függesztett mosdószekrényünk, integrált fogantyúkkal, jó nagy rakodórekeszekkel. Van egy csinos kis csapunk hozzá, van egy okostükör, sziasztok! Neki van egy páramentesítő funkciója, egy kikapcsolója, bekapcsolója, illetve itt a színhőmérsékletet is lehet változtatni. Igen. Megnyomjuk, akkor eláll. Van benne egy hőmérő is, illetve egy óra. Menjünk tovább, van itt a fejünk fölött egy elszívó. Ez egy időzített elszívó. Ha lekapcsolom a lámpát, ugye akkor még ilyen 2-3 percig tovább működik, hogyha a zuhanyzásnál ugye jelentős pára keletkezik, akkor ezt szépen el tudja szívni. Lépjünk be ide egy kicsit ebbe a zuhanyzó részbe. Itt beépítésre került egy ilyen falsík mögötti zuhanyszett, ez egy nagyon esztétikus és praktikus dolog. Illetve itt van fent az esőztetője, valamint egy széles folyóka került beépítésre. Megmutatom az üvegfalunkat is. Ez egy fix üvegfal, nagyon-nagyon könnyű takarítani, nagyon praktikus dolog. Ami még említésre méltó, ez a WC. Tehát itt ugye ebben az a pláne, hogy annyi eltérés van ugye a hattyúnyakastól, egyrészt az esztétika, tehát sokkal mutatósabb, mint egy hagyományos WC. A másik pedig az, hogy a hátfal és az alja egy derékszöget ér be, ezért fel lehet tolni a falra szépen, és nagyon-nagyon könnyű a takarítás. Alul is és hátul is le van tömítve. Soft close ülőkéje van, tehát lecsapódásgátlós. És ugye van egy porcelán tartály, ami egybe van építve a WC-vel, és nagyon-nagyon könnyen karban lehet tartani. Ezt levesszük, és itt látható a belső rész, amit pillanatok alatt ki lehet cserélni, ha el van vízkövesedve. Kicsit beszéljünk az esztétikáról is. Tehát itt alapból ugye a fehér és a szürke színek dominálnak, és akkor ugye belerakjuk ezt a marakest, ami tulajdonképpen nagyon sokaknak idegen, viszont itt nagyszerűen megtörte a csendet. És hogy egy pici színt is vigyünk bele, alkalmaztuk a barna színű, tölgy színű tulajdonképpen mosdószekrényt, illetve a színben hozzáilleszkedő kis polcokat. És én úgy gondolom, hogy összességében az eredmény önmagáért beszél. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Sziasztok!